A közvéleménykutatási adatok láttán gondolhatta Gyurcsány Ferenc, hogy ideje egy újabb szavazatgyűjtő turnénak. Bajnai is kampányol, de róla később. A DK elnöke a miskolci panelek után most Nógrádban térképezte fel az országban dúló állapotokat. Nógrád szakálon közmunkások és hátrányos helyzetű emberek várták. Küldjenek nekünk sok pénzt. Nekünk sincsen 300 forint a buszra. Nem pénzt kell, hanem munkahelyet. Maga is közmunkás? Igen. És milyen munkát végez? A vízvezetékrendszerben vagyunk most. Abba a programban vagyunk. És előtte volt munkája, vagy hogyan? Nem. Mióta? Itt dolgozok vagy 3 éve. És elégedett? Nem, hadd lennék elégedett. Anyagilag egyáltalán nem vagyok elégedett. Hát 75 000 a bruttó, de 49 000 a nettó belőle. Legalább a rendes minimálbért, ha megkapnánk. Kanti Aradékat most engem is behívtak rehabilitációra, azt lass, hogy nézek ki, nem tudom, hogy miért hívták be, de még nem kaptam eredményt, hogy megkaptam-e vagy nem. Ez csak reklám a Gyurcsány is. Orbán is mindenkinek csak így kell le. Először nékem, megint nékem, neked meg lófa. Hát ki van lopva az ország, el van adva. Gyerekem, ma miből? Mondd ma még. Amikor ők leválasztottak az országot, amikor ők megölték Kádart, mert az biztos, hogy az volt. Kádárnak úgy kellett meghalni, mint Nagy Imrének. Az alternatív történelmi eszmefuttatás után némi késéssel befutott a volt miniszterelnök. Ez nem egyszerű dolog. Nem egyszerű. 40-nel bandugoltak az elején Széchenyi előtt, nem is olyan állapotok voltak. A kis magyar valóság azonnal megtalálta Fletót. Csokkolom, hogy vannak urai? Jó napot kívánok! Segítsen ma rajtam, adjon volna Angyalom! Elég durván nyitott. Vasárnap reggel vittem ki édesanyámat a veszprémi buszpályaudvarra. Igen. Ment haza busszal, de még a lakon voltam. Hát ott 20 perc állás során, vagy 80-10 jöttek mind maga. Drága édesanyjom, hát csak egy 500-os, hát csak egy jeldes. Utogat. Hozta szegény ki a receptjét, hogy azt kell kiváltani. Én is szegény vagyok. Csak bírjuk pénzzel, ugye? Adjon volna nekem meg valamennyi. Majd, hogyha ezek a jó emberek elmennek, mert a végén azt hiszik, hogy majd valamit kitalálnak, jó? Hogy mit találtak ki, nem tudjuk. Gyurcsány gyors látogatást tett a hivatalban, majd a közmunkásokkal beszélgetett, akik 38-an vannak az alig 600 lelkes településen. Közmunkával foglalkoztatni az még mindig nagyon sokaknak segít. Még mindig sokkal jobb, mint 22 000 forintos segélyen élni és nem csinálni semmit. Azzal együtt hát ezek tudják. És amikor a minimálbér most már 100 000 forintot közelíti, akkor elég kevés az indok arra, hogy 47 000 forintért foglalkoztassák magukat egy hónapban. Hát azt hiszem, hogy a szegénynél is szegényebb az az ember, aki ebből megpróbál megélni. Maga mit csinál? Én most közhasznú munkám vagyok, és nagyon örülök neki, mert sokat segít rám. A rezsi fenntartása elviszi a jövedelmet. Itt élelemre pénz nem marad az embereknek. Ezt a közmunkát arra kéne, hogy most megbüntetik például a fiamat, mert hozott egy szalfát, mert nem bír a gyerekére befűteni, hogy lebírja dolgozni. De ezt is tudomásul kell venni, hogy még a Fidesz lesz parancsol, ez így is fog maradni. Gyurcsány családlátogatóba is elment. Mennyi a világköltségítés magadban? 18 000, majdnem 19 000 forint. És most érzékelte, hogy kisebb lett a... Nem. A lakásfenntartási 8600 forint, és a különbözetet fizetem. A volt miniszterelnök érdeklődött a közös együttélés esetleges problémáiról is. Közösen élnek itt romák, nem romák? Közös. Vagy itt inkább romások? Ez mind romák. Itt egy mind romák. Nagy veszekedések, nagy balgék, esti öltödés. Az a nyáron szokott. Gázt mi nem használunk abszolút, mert annyira drága. Mi cserépkályhával fűtjük ki itt az egészet. Egy kosárfával be lehet fűteni, nem? Hát azért azt nem mondhatnám. Kell az 12 köbméter elmegy. Egy télen. A szőlő az nincs a környéken, ugye? Sehol? Nincs. De volt házi pálinka, amibe azért Gyurcsány is beleszagolt. Úgy teszünk, hogy megkóstolnázal. A család arról is beszélt, hogy kislányukat nem a faluba járatták óvodába. Az összetétel miatt nem igazán szerettem volna, aztán így Ludányba járt. Az, hogy összetétel, arról beszél, hogy nagyon sok a
roma gyerek, roma család. Igen. És az egy dolog, hogy roma, csak... Igen. 3 gyerekek ezek. Nagyon Akkor van, akik speciálisan, vagy létszámban is 2-nek számítanak. A helyi problémásnak mondott ovisok is várták a DK elnökét. A több mint 30 fős csoportba kizárólag roma gyerekek járnak. Nem születtem varázslónak, lenni nem tudok, és azt hiszem már észrevettek, nagyon még vagyok. Ezt meg a gyerekek saját kezükkel készítették, választatok, és akkor a vendégeknek adjatok belőle, jó? Mindenkinek készítettünk. Majd az operatőr váltsanak is veled, hogy elveszi, úgy, már kapott. Igaz, nagy koalíciós. Ha a nagy koalícióról nem is, összefogásról beszél Gyurcsány, de erről kicsit később. Ez már Salgótarján. Gyurcsány élve képviselői jogával ellátogatott a helyi kórházba. Kint is várták. Ez az. A kórház főigazgatója nem engedte be a médiamunkásokat, így azt nem tudjuk megmutatni, mit látott a volt miniszterelnök. Ez már Bátony terenye, ahol a helyi fideszes polgármester is fogadta a DK elnökét. Jól elbeszélgettek. Most már kaliberekkel jobban. Csőd helyzetbe vettük át, akár csak az országot, most már jobban vagyunk. Aha, tényleg csődbe volt az ország? Hát, gondolom, csőd helyzetben meg volt. A város viszont csőd helyzetben volt, tehát az a csődben volt, ez egyértelmű. Hát ezért egy küzdelmes 2,5 éve vagyunk túl. Én úgy gondoltam, hogy most hagynak minket dolgozni 2 évig, aztán majd a kampány, hogy ön is ezért majd, hiszen már a kampány elkezdődött, akkor majd esetleg megvívunk egymással, de 2010-től folyamatos kampány van a városban. Képzeljétek, hogy látom az ország tegyék jól arról, mert látom, hogy ezt a kormánypárti szöveget maga jól nyomja. Az ország a kormánynak a plakátjaival, nem a ellenzének a plakátjaival. Bátorgó egy kis könyv, nem tudom, kapott-e ilyesmit, egy kis helytörténet, és tettem be egy kis érdekességet, egy kis narancslikőr. Cointreau? Igen, remélem szereti, csak azért, mert a narancs még rohadtan is fogyasztható. Gusztus kell hozzá, tudja, még az érességéhez is. Húztolja meg. Süteményben nagyon jó. No, de elég is ennyi egy kormánypárti polgármester és egy ellenzéki pártelnök szellemi párbajából. Rákérdeztünk a nógrádi tapasztalatokra. Menni kell, dolgozni kell, és akarni kell dolgozni. Nem jön, és nem teremtődik munkahely. Hogyha egy országban alapvetően befektetés, vállalkozás ellenes hangulatot épít a kormány, már pedig a kormány ezt épít. A szegény emberek túlnyomó többsége dolgozni akar. Az nem igaz, hogy a szegénység az büntetést érdemel. Azt gondoltuk, nem érhet minket nagy meglepetés egy lakossági fórumon a Salgótarjáni Technika házában, de mégis. Jó napot! Jó napot! A rabszolgák kórusa volt Verdi Nabuccójából. Az összefüggést keressék meg önök. Mi hallgattuk a pártelnököt, aki az MSZP és a Bajnai Párt együttműködését sürgette. Mi azt sürgetjük, nyugodtan, senkit nem bántva, mindkét szereplővel egyébként normális beszélő viszonyban, hogy hát nyárig szülessen megállapodás. Ha lesz ilyen megállapodás, akkor nagy esélyünk van arra, hogy győzzünk. Ha nem lesz ilyen megállapodás, akkor a következő miniszterelnököt egészen biztosan Orbán Viktornak fogják hívni. Hogy Gyurcsány szavát meghallja-e az általa csak demokratikus ellenzéknek hívott két párt vezetője, nem tudni. Elég távol voltak egymástól. Bajnai egy luxusszállodában beszélt a magyar gazdaság 2014 után felvirágzó jövőjéről külföldi és hazai üzletembereknek. Nagyon szeretném megnyerni a választásokat. De Bajnai nem a rezsicsökkentésre alapozza győzelmét, szerinte a Fidesz csak trükközik. Miközben kevesebbet kell fizetni azoknak, akik a medencéjüket is gázzal fűtik, valójában 10 000 forinttal lett több egy átlag magyar háztartás standard megélhetési költsége az elmúlt 3 évben. A vállalkozók másra is választ vártak. Hogyha azt kommunikálnánk valahogyan, hogy értsék meg az emberek, én erre vágynék, és gondolom, hogy mindenki Magyarországon, hogyan leszek én boldogabb 2014 után.
Miért fogok én többet mosolyogni 2014 után? Volt, akit a bajnai mesterházi harc aggasztott. Ha ez tovább eszkalálódik ez a helyzet, illetve nem oldódik meg, hogy keresni egy olyan első embert, aki mögé mindketten be tudnak állni. Legalább önök nem gondoltak erre, mert hogy a szocialisták nem gondoltak, azt én sejtem. Bajnait hiába kérdeztük, kitérő választ adott arra, hogy lesz-e belőle miniszterelnök jelölt. Ellenzéki összefogásra van szükség. Miniszterelnöknek nem jelentkezni szoktak az emberek, hanem felkérni szokták őket. Mesterháziék tartják magukat a már megszokott retorikához. Felmérés ide, felmérés oda. A Nézőpont Intézet legújabb kutatása szerint ugyanakkora a támogatottság a Bajnai Gordonnak és Mesterházy Attilának, ha valamelyikük egyedüliként képviselni az ellenzéket a 2014-es választáson. A szocik ősszel akarják megnevezni jelöltjüket. Az az érdekes, hogy Orbán Viktorhoz képest kinek milyen a támogatottsága, hiszen végül is a választások azok a Fidesz és az demokratikus ellenzéki erők között fognak eldőlni, úgyhogy abban pedig azt gondolom, hogy lesz még jobb felmérési adat is, amikor még erősebb lesz a támogatottság az ellenzéki miniszterelnök jelöltnek. És persze a legújabb infókat se feledjük. A heti válasz szerint Gyurcsány azzal tartja sakban a szocialistákat, hogy ha nem veszik be az ellenzéki összefogásba, akkor most már tényleg megmondja, kik szivárogtatták ki az összödi beszédet. Kérdés, ez a sajton kívül érdekele még valakit, és hogy ettől beveszik-e Fletót a buliba?